Az a férfi ott szemüvegben, akit hamarosan látnak, az én vagyok, Jakob. Az a piros folt nem allergia, hanem egy monoklin. Én és a monoklin itt állunk a világ egyik legérdekesebb, legszínesebb városának, Isztambulnak a közepén. Ha egy hete azt mondta volna nekem valaki, hogy egy monoklival, egy hegedűvel és megtört szívvel itt fogok állni a Boszporusz partján, bolondok néztem volna. Egy hete még egész más problémákkal küzdöttem. Én rekonstruáltam Johann Sebastian Bach egyik ismeretlen diákjának a fugaciklusát. 2100 eurót most? És ma megkapom a pénzemet. Vigyázz csak, barátom, te 7 havi bérrel késel. Vagy fizetsz most, vagy repülsz innen. A göndörhajó azon a csodás tetőtéren, Berlin közepén, én vagyok Didem. A kedvem nem is lehetne jobb ezen a gyönyörű reggelen. Felkelni! Eddig a kezemben volt az életem, de ma minden megváltozik. 2000 kilométerre innen Isztambulban, a szülővárosomban ugyanis nagy a felbojdulás. A szüleim, akik kendőket és szuveníreket árulnak, megtudták, hogy Berlinben máshogyan vannak a dolgok, mint azt én meséltem nekik. Jó napot, Mustafa! Fejkendőket exportálok, de ha ti anatóliai parasztok nem tartjátok be a szállítási határidőket, keresek más gyártót. Ma hozta a posta Berlinből. Az egyetemről. Didem miatt. Tisztelt Didem Aksoly, sajnálattal közöljük, hogy a szemeszter végére elbocsátjuk. 2 jegyed a berlini gépre holnapra. Na, Beethoven? Süket vagy mi? Oh, jó reggelt, becses hölgy. Ma érkezett áru. Igen, talán jó megnézné késő. őket. $500, nem több. 5 éve 3000 eurót fizettem ezért. 500. Na jó, legyen 600, de ez az utolsó szavam. A lejátszó fordulatszámmérője rendkívül 300, pontos. 400. Jól van, bármikor kiválthatod. Antiszketting hatású tangenciális lejátszókar. A jelzaj viszony 52 decibel. A mi viszonyunkat viszont 1500 euróban mérjük. Ha nem kapom meg hétvégére, elveszem a lemezeket, mindegyiket, és nem kegyelmezek. Megszorongatod, mi? Na gyere csak, harcolni akarsz ellenem, vagy mi? Mit akarsz tenni, mi? Hé, Didem, rólad álmodtam. Álmodj tovább, beszari! Au! Bocsánat, nagyon fáj. Nem, semmi baj. Oké. Álljunk meg, látták? Ott volt az a rövid pillanat, ami egy egész életet megváltoztatott. Nem látták? Gyors volt, megismételjük. Álmodj tovább, beszari! Bocsánat, nagyon fáj. Nem, semmi baj. Itt, pont itt. Ebben a pillanatban történt velem valami. Még magam sem tudtam, hogy mi. Furcsa érzés volt. Oké. És önnel? Minden rendben. Viszlát! Hihetetlen dolog történt. Utána néztem, ő megfordult és rám mosolygott. Szerelem a Boszporusznál. Nem láttad a jegyzetfüzetemet? Ma lesz a prezentáció a suliban. Didem, nézd csak! Szerinted nem lenne jobb több szövettel?
Az unokahúgom tervezőnek tanul. Amint meg lesz a diplomája, elindítunk egy divatmárkát. Aha. Igen. Ez itt lazán hújjon alá. Így. Nagyon jól áll ez a szövet. Kiemeli a szemét, látja? Remek. Libabőrös lettem. Ő választotta az anyagot, nem vagyok benne biztos. Úgy fog kinézni, mint egy tündér. Igen, tündér. Akkor kezdjük, lányom, hallott a tündér? Ügyes legyen, Szabó. Természetesen, hölgyem. További szép napot. Nem is áll neki jól a szövet. Csak azért dicsértem, mert annyira akartad. Talán nem is kell. Nem mondod komolyan. Ha megtudja, hogy becsaptuk, kihajít engem. Ugyan. És ha igen, akkor is az a fontos, hogy Szuzá és én levizsgázzunk. Aztán akkor hárman belevágjuk a fejszénket. A Babilónia divat. Tündér! Ben, én vagyok. A francba. Bújjál! Szia, hétalvó. Azt hittem, az irodába kell menned. Ma nincs kedvem dolgozni. Akkor semmi nem lesz a nyári slágeredből. Maradjunk az ágyban. Jó ötlet. Olyan jó ízed van, és olyan jó meleg vagy. Nem, ne kísérts. Bele kell adnom mindent, ha le akarom tenni az államvizsgát. Gyere, kelj fel, álomszuszék. Csak azért jöttem, mert itt felejtettem a jegyzettömbömet. Alinál nincs. Azt hittem, azért jött a hercegnőm, mert vágyott a hercegére. Vágyik is rá. De a herceg is vágyik rá. Látod, milyen rossz a helyzet? Mennem kell. Várj, még egy sokat. Nem. Tényleg mennem kell. Mondtam már, hogy ki kell vinni az üvegeket. Hét hónapnyi munka. A lemez kiadó oda lesz, kedves Johann Sebastian. A mai az én napom. Mutasd, Hey, haver, hallgass meg! hallgass, Dujgo Tupuz! Nagyon menő, mi? Hogy hívják? Dujgo Topuz, haver! Olyan az a csávó, Dujgo Topuz! Kiadó üzlethelyiség. Én idióta. És még örültem is, hogy 9:30 tök pucéran az ágyban fekszik. Kire vágyott annyira? Nem rám, arra a ribancra. Meg tudnám ölni. Jobban kellene rám vigyáznod. Didem, az elejétől kezdve óvtalak ettől a sráctól, nem emlékszel? De persze, sajnálom. Őszintén szólva, te sem szeretted őt annyira, nem? Az elején még igen. Inkább a szép lakását és a gyors kocsiját. És sose találom meg az igazit. Elnézést, nem tudja véletlenül, mi történt a Sonata lemez céggel? Csődbe mentek. De reméltem, megkapom tőlük a pénzem.
Slágergyár lemezkiadó első emelet. Ha már meg lesz a Babilónia divat, sorban állnak majd értünk a srácok. A siker mindennél vonzóbb. Nem, utána meg el kell őket tartani. Jó, akkor csak Isztambul macsói maradnak. Annak örülnének a szüleim. Mi akar ez lenni? Össze akarom hozni keletet és nyugatot. Az eltérő kultúrák és gondolkodásmódok szimbiózisa. Látja? A modern vágást állítom szembe a török nők ősi horgolási technikájával. Ó, ezt szépen bemagolta. Ha a konyharuhákkal akar levizsgázni, akkor inkább háztartási képzést kellene választani a kedves hölgyem. Elnézést. Beszélhetnék, kérem? Nem beszélhet. Egy prezentáció zajlik éppen. Valami szörnyű történt. Didem, ha most csak így elmegy, nem kell visszajönnie. Elnézést. Megőrültél? Itt berontasz ide. Ez felségsértés. Jönnek a szüleid. Mi? Nem is szabadna elmondanom. Kaptak egy levelet a gazdasági egyetemről, hogy kirúgnak, mert nem teljesítetted a vizsgákat. Ó, ne. Elnézést, ez itt egy lemezkiadó, ugye? Johann Sebastian Bach egyik eddig ismeretlen diákjának nemrég felfedezett fuga ciklusát rekonstruáltam saját kezüleg. 15 havi... Ezen kívül zeneszerzést és zenét tanultam. Abszolút hallásom van. Például a számítógép nagyon diszonáns a fisz és kék között. Szar az egész. Mindegy, milyen ajánlat érkezik, nem érdekel. Fogalmuk sincs a zenéről. Ha nem lesz meg a nyári slágerünk, kihagyhatjuk a szezont. Én értek a zenéhez. Ki ez a bohóc? Kiismerem magam a zenevilágában. Én tudok önnek segíteni. Ismered a török zenét? Igen. A ritmus és szenvedély kombinációját, a kelet és nyugat összeolvadását egy eurázsiai... Én a török popról beszélek. Török pop? Hát persze, a brit, a francia, a balkáni pop nem divat. Hallotta már Dujgu Topuszt? Nagyon menő, nem? 2 hete láttam a Bizáncban, mekkora műsor volt. Így. Totál frankó. Ismered a Bizáncot? Hülyéskedsz? Nem lehet igaz. Te vagy az emberem. Holnap indulsz. Hová? Isztambulba. Mennék én, de látod, mi van itt. Hozz nekem valami újat, valami királyat. Bomba sikert. Igen, minden sínen van. Felvettem egy profit. Elnézést, mi lesz a... Mi lenne? 5 szállításkor, 5 aláíráskor és 10 lemezkiadáskor. Igen, Isztambulba megy, és hoz egy slágert. Hogyan magyarázzuk meg a szüleidnek, hogy nem is gazdaságtant, hanem divatot tanulsz, a német barátodnál laksz, nem a szabóságon fölötti lakásban, és a havonta küldött pénzt nem rezsire megy el, hanem a divatiskolára? Nem tudom. Beethoven, itt laksz még, vagy kihajított a sárkány? Isztambulba kell mennem. Ajánlana egy olcsó hotelt? Nagyon olcsót. Isztambulban? Üdv. Üdv. Isztambulba akar menni? Mikor? Holnap. És itt lakik? Igen, az elsőn. Ez a megoldás. Lakást cserélünk. Én a te lakásodba költözöm, te meg a szüleimébe Isztambulban. Olcsóbb, mint egy hotel. 4 nap?
perc. Ahová megy? Ez itt Johann Sebastian Bach egyik eddig ismeretlen diákjának nemrég felfedezett fuga ciklusának a rekonstrukciója a Tamás templom utolsó kántorának hagyatékából. Na, ez már valami. A Bach rajongók nagyon szívesen meghallgatnák ezt a művet. Igen? Akkor vidd el nekik. Nem vagyok papírbolt. Isztambulba utazom. Meg fogom találni a török pop slágerét. A szezon slágerét. Ha most segít nekem, magának adok 5%-ot. Nem, 10-et. És kellene egy felvevő valami... Jó, akkor 25%. Tudod, hogy te totál kettyós vagy? De 50%-ért benne vagyok. Na? Megegyeztünk. Lakáscsere Berlin-Isztambul holnaptól 4 nap. Ali! DJ. DJ. A DJ művészek, ez egy szakma. Eve iyi bak. Kedimi de unutma ha. Jó legyél. Üdvözlöm Didemet. Üdvözlöm Didemet. A gyógynövényeket elviszem, megeheti felőlem az utolsó szeget is. Újabb szerelmi mélypont. A mesékben a lány megcsókolja a békát, és az herceggé változik. Én csókolgatom a békákat, de csak szemétládákra találok. Gyere! Menj arrébb, haver! Elnézést, de nem arról volt szó, hogy örökre ide Ne költözik. féljen, egy férfihoz sem költözöm már Ki be. költözik be? Senki. Én csak vettem néhány újabb bútort. Úgy tudom, hogy nincs A pénze. Volha piacról van. Törökholmik. Ha végeztek, csak dobja be a kulcsot a postaládába. Oké. Még 4 nap! Maga nem divattervező? Csak mellékkereset. Szegény egyedül fizeti az egyetemet. Egy sárkány. És szerinted a srác milyen? Nem teljesen komplett, mint a művészek. Mindketten ilyenek vagytok. Dehogy! Nézzük, hogy él a művész úr. Mi ez? Dohányozni tilos. Ne felejtse el, szellőztesse rendszeresen. Ne érjen hozzá! Ne érjen hozzá! Ne érjen hozzá!
Nem dohányzó. Kérem, szellőztessen. Totál elmebeteg. Vigyázat, nem stabil. A villanyt kapcsolja Mit le. ültök itt? Háder, nincs időnk! Srácok, ne felejtjétek, ez egy török lány lakása. Mindjárt földet érnek. Háde, háde, háde! És ha kirúgják az egyetemről? Minden hónapban fizetem az egyetemet. Üzletasszony lesz, át fogja venni a gyáramat. Hopp! Nincs több helyem. De lennie kell. Csináld már, te kislány! Gyerünk, Szuzá! Basszus. Mikor érkeznek? Most szálltak le. Állj! Szuper vagy. Várj, jobban ragad. Csúcs. Hé, haver! Jakob! Szerkán vagyok, Diden bátyja. Gyerünk, haver, menjünk! Jó napot! Szállj be, gyerünk! Jó. Hogy ismert meg? Te vagy az egyetlen külföldi itt. Legalább te más vagy, mint a húgom eddigi pasiai. Te jó ég, jönnek. Ali, Tessék, mi ez? gazdasági könyvek. Kis csillagom! Anya! Régóta nem öleltelek már meg. Baba, Kicsim, mit csináltok itt? meglepetés kincsem, nem örülsz? De csak ha tudtam volna, kimentem volna elétek. Ő itt Szuzá, a csoporttársam. Jó napot! Jó napot. Jó napot! Ön is gazdaságot tanul? Igen, Didem és én jól meg vagyunk. A vizsgák? Igen, azok is megvannak. Allakra! Végre találkozunk! Bátyám! Ali! Gyenge? Alibaba és a 40 szoknya? Szoknya? Alibaba szoknyát hord. Anne, baba, ott fent laktok. Ali szerezte nekem. Nincs erkély? Akkor vigyázzol a vadmacskára, mikor jön haza. Hogyan, baba? Gyertek be! Ali? Viszlát! Szia! Tessék, apa. Köszönöm. Köszönöm, kicsim. Ezért küldök minden hónapban annyi pénzt. Mondj valamit. Berlin világváros. Az albéletek nagyon drágák. Nincs szőnyeg? De ott van egy. Egy szőnyeg? Visszavegyem a Anya, cipőm? a németek így élnek. Hideg ország. De jó a fűtés. Anyám nagyon kényes, szóval figyelj oda, jó?
Azt A város legjobb negyede. Európában vagyunk, de Ázsiára látunk. Ő Scheherazádé. Anyám szeme fénye a macska. Ha bármi baja lesz, anyám megnyúz téged. Vigyázz nagyon az erkélyajtóval, ne hagyd nyitva, mert akkor elszökik. Hogy ilyen jól beszél németül? Didem és én német gimnáziumba jártunk. Te mit keresel itt? Hogy én? Hát a szezon slágerét keresem. Te? Akkor gyere el ma este a klubomba, a Bizáncba. Ott biztosan találsz slágert. Eminönü. Evet acele edelim gidiyor. Gel abi acele edelim. Eminönü. Eminönü buradan. A zeneszerzőnek meg kell ismernie a város hangulatát, a nagyváros szimfóniáját. Isztambul. Johann Sebastian Bach szerint egy slágerhez ritmus, dallam és hangulat kell. Ebben a káoszban Bach se találta volna meg a legendás dallamait. Várjanak! Állj! Várj! Várj! Bocsánat. Bocsi. A francba.
Ali, nézd, mit hoztam neked. Köszönöm, bátyám. Kis csillagom, szeretnél valamit mondani? Mit? Nem. Most sem? Mi ez, az egyetemről? Sajnálattal közöljük, hogy a nem teljesített A mérleg 2 vizsgája miatt a fél év végén eltanácsoljuk. Megőrültek? Azért nem vizsgáztam le, mert beteg voltam. Igaz, Ali? Igaz. 40 fokos lázad volt. Mennyi? 40 fokos. Ilyen beteg voltál? Ugyan, ne túllozz azért, de 2 hét múlva megismétlem a vizsgát, és ezt ők is tudják. Szégyelhetik magukat, hogy így megijesztették a szüleimet. A kis csillagomra és a tanulmányaira. Egészségünkre. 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 Is this Byzance? Byzance? Yes. Be kell oda mennem. Dolgozni jöttem. Sorry. So sorry. Hé, Pajti! Nem smárolhatod le csak úgy Fatihot, érted? Egészség! Egészség! Oh, másodikra már finomabb. Azizát elfelejtheted. Ő már sztár. Kıza laf atarım bu yetmez bir de arkasından bakar. Kül, direğe çarpar. Demedim mi erkeklerin aklı üç kurak kadar? Kadın gördüğü an çalışmaz beyin. Biraz daha. Van barátod? Nem, nincs. De, van barátja. Neked van? Nem, Alinak sincs. Férfiak? Nem akarsz barátot? De akarok. Van barátod? Itt vagyok neki én. Ne viccelj már! Yaş oldu 35, çocuk oldu 5. Memlekete gidemez, oldu bu keleş. Yaş oldu 35, çocuk oldu 5. Memlekete gidemez, oldu bu keleş. Sen yüce bir dansın. Hé, Pajti, tök jó fej vagy. Sen yüce bir dansın. Azt a mindenit. Most kitisztítjuk a fejünket, összepakolunk, vissza Berlinbe, és meglátjuk, hogy sikerül-e összehoznunk egy nyári slágert ebből, Johann Sebastian. Már csak szöveg kell hozzá. Miről szól? Biztos a szerelemről.
Vincent? Itt egy férfi lakik. Jól sikerült, nem gyanítanak semmit. Hol vannak a cuccaim? Hol vannak a cuccaim? Lent vannak a titkárságon. De... Semmi de, csak azok tanulhatnak itt, akik komolyan is Kérem, gondolják. a szüleim hirtelen meglátogattak. El kellett mennem. Ennek semmi jelentősége. Még ha a pápa lenne terhes, akkor sem mehetne el a prezentációra. De uram! Most folytatnánk a munkát. Maga megőrült. Nem dobhat ki csak Dehogy így. nem, és ne engedje meg magának ezt a hangnemet, kisasszony. Megértette? Most pedig kifelé. Minden hónapban vagyonokat fizetek ezért a kurzusért. A francba! Ti meg mit bámultok? Szia, Dide! Mi az? Rossz kedved van? Anne, baba! Nincs egyetem? Mi ez? A barátnőm ruhája, amit Ali var majd meg. Citromlevékén miért hazudsz? Nem hazudok. De itt egy férfi lakik. Dehogy. Mondom, hogy nincs itt egy férfi sem. Még hogy nincs férfi? Ki van ott bent? Senki. Baba, kérlek, baba! Még hogy nincs férfi. Hazudtál? Nem, baba, félreérted. Ő az? Ő az? Igen. Ki? A pasi. Didem pasia. Igen. Te? Mi folyik itt? Mama, menj ki! Hadd beszéljünk, jó? Csak egy perc. Megőrültetek? Feljelentek mindenkit bántalmazásért? Na, nyugodj már meg! Egy férfi ott van vele a fürdőben, pucéran! Nem tudtam, hogy hamarabb visszajössz. És? A saját fürdőmben leütnek. Tűnjetek el! Azt akarom, hogy tűnjetek el innen! Nem lehet. Mi ez a rózsaszín függöny? A lemezeket is elpakoltad. Azt hiszik, hogy ez az én lakásom, nem mehetsz ki. Dehogy nem. Nem. Állj félre! Kérlek. Ide figyeljen! Hidem! Ezt most miért csináltad? Baba, nem teheted. Baba! Nyissátok ki, vagy hívom a rendőrséget! Te teljesen Kérlek. megbolondultál! A részleteket később elmondom, csak játszd velem a szerepet. Mi? Nem! A nagybátyám mondott nekik valamit, és most azt hiszik, hogy a pasim vagy. Mondd nekik, hogy ez nem így van. Nem mondhatom. Miért nem? Mert mindenben hazudtam a szüleimnek, és ha most elmondom az igazat, egy szavamat sem fogják elhinni, érted? Nem. Figyelj, holnap után elmennek, te visszatérhetsz az életedhez. Kérlek. Add vissza a lakásomat most. Csak nekem. Azt beszéltük meg, hogy 4 napra cserélünk. Te korábban jöttél. Bemész és kiküldöd őket innen. Most rögtön. Nem hiszem el. Azt hittem, jó fej vagy. Anne, baba. Mondanom kell valamit. Szóval a lakás... Elnézést. Nyitva hagyta az ajtót. Elszökött a macska. Anne meg fog ölni. Serkán, nyugodj meg. Visszahívlak később, tamán. Mit csináltál? Anyám macskája elment. Ha megtudja, hogy a macska megszökött, tudod, mi lesz veled?
Igen. Nem anyám fog bántani, hanem az unokatesóim Kurdisztánból. Nagyon fájdalmas módszerük van. Egy rituálé. Engem ezzel nem ijesztesz meg. Csak egy hívás, és itt vannak. Mit kell tennem? Tégy úgy, mintha totál belém lennél zúgva. Na, olyan csúnya csak nem vagyok. Gyere! Ez a te hibád. Mit mondtál nekik? Mit kellett volna tennem, amikor a borotval felől kérdeztek? Mondtam volna, hogy egy meleggel laksz? Didem, hol van a hússzeletelő? Hol a hússzeletelő? Nem eszem húst. A francba. Mi van? Vegetáriánus? Vegetáriánus volt. Bocsánat. De mióta a török konyhát ismeri, Nem. mesél a szüleimnek az isztambuli útról. Járt Isztambulban? Volt ott valami egy macskával. Macska? Nekem is. Mint harmadik gyerek. Mi volt a neve? Valami... Sushi. Sushi? Igen. Igen, úgy hívták, sushi. Egy kicsi, szomorú kóbormacska volt. Egyél. Egyél. Tudni akarom, mi folyik itt. Miért nem mesélt semmit a lányunk? Valami nincs rendben önnel? Az ok, amiért nem mondtam el, ti vagytok. Mi? Jakob és én válságban vagyunk miattatok. Azt akarta, hogy megmondjam nektek, hogy együtt vagyunk, de én nem akartam, mert tudom, hogy török férfit akartok mellettem látni. Házasodtok? Házasság? Na, itt a vége. Tudom, hogy ez egy kicsit sok neked. Jól van. Nagyon fájó pont ez neki. Elváltak a szülei. Hol akarsz aludni? Hát itt. Együtt? Ez nekem őszintén szólva túl gyors. Nem vagyok egy... Csak 2 nap az egész. Úgyis le kell mennem Alihoz, hogy a ruhán dolgozzak. Velünk alszott citromlevelem. Bábá. Még nem vagytok házasok? Pontosan, így van. Jó ét, szultánom. Aludj jól. Ez egy rémálom. Jó reggelt. Te tudtad azt, hogy a croissant a törökök találták fel? Látod? Föld alakú. Mi ez itt? Megőrültetek?
Ez egy igazi ritkaság Mi volt. történik? Vladimir Horowitz Pekingben, Mao Zedongnál Nixon látogatásakor. Baba, mit csináltál? Leesett onnan föntről. Atya ég. Öltöz fel! Most! Öltöz fel! Egyébként, amikor Nixon Maónál volt, Horowitz Isztambulban járt. Én is ott voltam. Sziasztok! Írd rá egy papírra, hogy kedves díj. Nem, írd azt, hogy sajnálom, és küld el Didemnek. Nagyon sajnálom, ami a lemezzel történt. De hogy hallgatod meg ezeket? Nincs is lemezjátszód. Mennem kell. Mit dolgozik egyáltalán? Lemezekkel kereskedik. Import, export, mint te a szövetekkel, apa. Aha. Van háza, lakása? Igen, van lakása. És egy nagy irodája. Látni akarom. Baba, muszáj ezt. Mennem kell az egyetemre. De látni akarom. Sajnálom. Slágergyár. Ez nekem nagyon gyanús. Igen. Sajnálja, hogy ma reggel olyan barátságtalan volt. Az ember valóját a tettei mutatják meg. Nekem ezt akkor is látnom kell. Ekrem, vásároljunk! Shopping! Nézd, ott dolgozik. Mehetünk is. Nem állj! Baba! Baba! Várj! Slágergyár. Nem mehetsz csak úgy be. Kérlek! Miért? Nyitva van? Na, mi az? Találtál valamit? Valami nagyon menőt? A török zene sokszínű. Vannak benne mevlevi, dervis és népi elemek. Új irányzatot kezdhetnénk. A gyökereire visszanyúló török popot. A tradícióhoz visszakanyarodva... Hé, ne dumálj itt, hallgassuk meg, és ha nem indulok be tőle, levágom a töködet. Ismerem, ez egy kurd rituálé. Csukd be! A felvevődet még Bach is használta. Bocsi, apám kicsit körbe akar nézni. Szép, nem? Jó, akkor mehetünk is. Szerintem lemerült az elem. Nem úgy volt, hogy profi vagy? Gyere, menjünk a stúdióba. A főnök irodája? Baba, nem lehet. Nagyon nem szereti, ha a munkájában zavarják. Nagyon nem. Kisebb, mint az enyém. Allahnak hála, akkor a világ rendben. Igen. Elnézést. Most mutasd meg az egyetemet, citromlevél. Nem, babám, ma szakmai gyakorlati napon van. Sziasztok! Szia! A legjobb hátra van, a klarinét. Mit csináljak vele? Ez lehet az alap. Ember, popot keresünk. P-O-P, popot. Populáris zenét, olcsó, gyorsat, menőt. Nem ilyen ezoterikus népzene baromságot. Akkor megkapom az első felet, az 5000-et. Hali, vigyázz, hogy Anna és Baba ne vegyenek észre engem. Muszáj dolgoznom, a prof kidobott, és Szuza...
Ha megmutatod holnap a profnak az alapot, vissza kell vennie téged. Meg lesz. Úgy örülök, hogy itt vagy. Csak mert önző vagyok, drága. Csak lediplomázott divattervezőként kaphatunk hitelt, és azt akarom, hogy meglegyen a vizsgád. Kitartok. Megígérem. Babilónia divat! Babilónia divat! Várj, ez jó! Állj már meg! Hé, ez nagyon jó! Tudom, de nem olcsó, nem menő és nem izzó. De pont ezért lehetne kezdeni vele valamit. De nélkülem. Hé, figyelj! 200 eurót adtam a repjegyre, nem? Most már társak vagyunk! Török popsláger. Azért is megcsinálom. Mit csinálsz itt? Elfoglalt üzletemberként nincs dolgod? Szép virágok! Na, indulj! Két cukorra? Szereted Didemet? Gondoltam. Az iroda, ami Didem mutatott, nem a te irodád. Más név volt rajta. Milyen iroda? Figyelj, Oszmán. Jó apa vagyok. Teljesítem a gyerekeim minden kívánságát. A fiamnak nem kellett a cégem. DJ akart lenni. DJ lett. A lányom nem akart férjhez menni. Mindenkit elutasított. Mindenkit. Tanulni akart? Hát hagytam tanulni. Egy feltétellel. Ha végez, hazajön, és átveszi a cégemet. Üzletet ajánlok, Oszmán. Ha Didem elhagy téged, kifizetlek. Látszik, hogy alig van pénzed. Koldus vagy. Vagy ad nekem 1500 eurót, vagy viszem, amit találok. Nos? Kérek 1500 eurót. Visszafizetem, amint... Adok 1000. A többit utána. Oszmán, üzletet kötöttünk. Holnap reggel elmegyünk, addig hagyjon el a lányom. A többi? Holnap adom. Megígérem. Anyagi gondok. Nem tudom, mit akart tőled, Didem. Még a lakást se tudod fizetni. Mutasd meg neki, milyen semmire kellő vagy. De miért nem szakíthatok vele én? Mert akkor örökké szomorú lesz. Azt hiszed, nem akarom, hogy boldog legyen?
Sziasztok! Didem gyakorlati napja elmaradt. A gyakorlati napom elmaradt. Szia, szívem! Mi bajod van? Mindig csókolgatsz. Ó, de édes vagy. Bába előtt meg akarod játszani magad? Ó, olyan édes vagy. Ma is döglött állatot eszik? Már nem bírom. Hogy beszél? Rosszabb, mint egy cipőpucoló. Figyelj, te nagyszájú, ha így folytatod, kutyakaját kapsz csak. De meg macskakaját! Menjünk ilyen kicsit, olyan szép idő van. Jó ötlet! Balfék! Új projektem van. Milyen projekt? Slágert gyártok. Slágert? Igen. Egy popslágert. Török popslágert. Igen. Török popslágert? Igen. És? Semmi. Meséljétek el nekem, hogyan ismerkedtetek meg? Hogyan is? Már ő se tudja. Egy ilyen klubban volt. Drogozol? Mi? Nem. Klub? Szex, drogok. Nem, ott volt ő. És rám mosolygott. A drogok miatt. Krem! Ő rám nézett, én pedig rá. Szerelem volt első látásra. Most csináljunk képeket az egész családnak. Na, bújjatok össze! Ölelést! Még közelebb! Elég. Most csókot. Nem! De igen! Rendes csókot. Anne, kérlek. Rendeset. Na, kérlek. Így? Helyes? Csókot, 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 csókot. Hagyd abba! Csókot. Nézd, milyen szerelmesek, akárcsak mi. Nem, soha! Nem! Biztos összeházasodnak? Nézd! Since I met you, baby, my whole life has changed. Since I met you, baby, my whole life has changed. I'm gonna try to please you in every way I can. Mit csinálsz itt? Nincs pénzem. Ez nem újdonság. Törökök vannak a lakásomban. Be akarnak kerülni az EU-ba. És még tartozom is nekik. Ez megy neked. Nagyon elegem van. Nekem is. De olyan boldog vagyok, mint még Te soha. teljesen bekattantál? Tényleg úgy gondolja, hogy lehet valami ebből a zenéből? Na ide figyelj. Foglalkoztam egy kicsit ezekkel a kottákkal. Itt és itt hiányos a kézirat. Igen, eláztak az oldalak. És ezek után itt csak egyszerűen kiegészítetted? Ha tudom, milyenek a fuga szabályai, akkor egy logikus lezárt egységet találok. Na figyelj. Mutatok én neked valamit. Gyere velem. Hé, ti ketten! Gyertek, ti szerencsétlenek! Gyertek már! Én is zenéltem régebben. Vigyázzatok, hová léptek. Ez a régi stúdiónk.
Akkoriban úgy hívtak minket. A rombolók. A rombolók? Hé, haver, tök gáz! Csak akkor beszélsz, ha kérdezlek, oké? Ha én beszélek, ti hallgattok. Van. A jó öreg dalok. És itt? La. Itt a keverő. Te már biztos láttál ilyet, és értesz is hozzá. Nem értek hozzá. Dehogy nem. Ha már megtaláltad a zenét, meg is tudod komponálni a slágert. És ők itt. Az énekesek. Ők is jók lesznek valamire. Szuper! Hé! Mit csinálsz itt? Szeretnék mutatni valamit. Tudom, hogy kaotikus és rendezetlen vagyok. Sokszor impulzív. De le akarok vizsgázni, és le is tudok. Adjon nekem még egy esélyt. Sok fantáziával, de csak sok fantáziával el tudok képzelni valamit. Ne vigyorogj, ez még messze van a ruhától. Nincs már sok időd, vigyázz! Vigyázz, mert ha nem sikerül, már nem kegyelmezek. Hét óra. Vacsora. Hús. Anyut megkértem, hogy zöldséget készítsen. Ízleni fog. Elhiszem. Gyere! Anne, baba, mi vagyunk? Didem, segíts! Van egy nagy kanalad? Van egy nagy kanalad. Nincs. Jövök, Anne. Merhaba, baba. Mi van itt? Didem sose volt ilyen boldog. Vagy nekiállsz, amit megbeszéltünk, Vagy mi? Vagy megmondom neki, hogy fizettem neked, hogy elhagyd őt. Akkor maga sem festene túl jól apaként. Akkor elmondjuk neki? Didem, beszélnünk kell. Igen? Az van, hogy... Én is így érzem. Először csak tettetni akartuk, de már egyre erősebbek az érzéseink. Szerintem én úgy érzem... Nagyon különbözünk kulturálisan is. Özlekszem. Igen, anya Didem. Didemhez jöttem. A lányomhoz? Szeretnék vele beszélni. Jöjjön. Köszönöm. Didem! Ő küldött engem Isztambulba. Tessék? Neki kerestem a slágert. Jó estét, uram, elnézést, beszéli a nyelvünket? Elnézést, hogy így berontok ide, de akkor egyből be is mutatkozhatok. Ben Sander vagyok, a barát. Hé, hercegnőm, bocsánatot akartam kérni, szeretlek és elveszlek, ha akarod. Hány férfi lakik itt? Ő meg mit csinál itt? Semmi között hozzá. Mondd meg neki, hogy elhagyod végre! Mi? Apád pénzt adott nekem, hogy úgy viselkedjek, hogy elhagyj engem. Micsoda? Meg kell védenem! Ez a férfi nem is szereti a citromlevelünket. Pénzt fogadtál el, hogy szakítsunk? Nem, te ezt félreérted. Nekem csak a lakbért kellett volna kifizetnem, és köztünk ez... Hercegnőm, velem jössz. Befejezed a divatiskolát, aztán veszek neked egy Én szép ezt nem butikot. értem. Na, mit szólsz hozzá? Imádni fogod. Divat? Te divatot tanulsz? Igen, azt tanulok. Hazudott nekünk. Egész végig. Holnap után vizsgázom le. Üzletemberek vagyunk, nem művészek. De én igen, baba. Most hazajössz velünk. Nem.
Itt maradok, örökre. Ne írj hozzám! Ezért megöllek. Mindennek vége. Anya, beszélnem kell veled. De most? Scheherazádéról van szó. Mi van a kicsimmel? Kicsi cicám? Hol lehet? Ó, itt vagy, kicsi édesem. Miről beszélsz? Ő soha nem hagy el. Az én kicsi cicám nem olyan. Megyek az irodába. Minden évben rengeteg divattervező kerül ki a piacra, de mit mondjak? Ennek csak is egy kicsike kis töredéke fog tudni megküzdeni és túlélni. Csak egy kicsit töredéke. Szép. Mint a mi mákvirágunk. Nagy ötletekkel, nagyon nagy szájjal, de mégis, mint az ópium a belsejében, elaltat. Unalmas, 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 unalmas! Ha pedig leszedjük, ott szárad el a száron. Szuper, szuper, uram. Ezzel megadta a lehetőséget. Didem! Maradj! Hova akarsz futni? Aj, hova futsz? Igaza van. Apámnak is. Nem vagyok művész. Csak beképzelem az egészet. Berlint, bent a divatot. Ez nem én vagyok. Tudod, mi vagy te? Egy gyáva nyúl. Gyáva vagy. Amint probléma adódik, szaladsz haza apuhoz és anyuhoz, szegény kislány. Mégis mit csináljak? Jesszus, Didem, nézd magadra! Vállald a felelősséget, magadért, értünk! Majd megszakadok, hogy megkapjuk a hitelt a Babilónia divathoz. Már elfelejtetted? A srácnak is elmondhatnád már, hogy mi a helyzet. Tessék? Beleszerettél, hiszen látom. Mondd el neki. Vagy ezt is a szüleid mondják meg? Szerettem volna... Elvinni a maradék holmidat. Itt vannak. Jakob! Tudom, hogy ez egész rosszul alakult. A lakáscsere, a szüleim, a pénz, és... Csak... Azon gondolkodtam, ha másképp ismerkedtünk volna meg, talán... No, ma van. Hol van az 500 euró? Menjen innen most azonnal. Azonnal, egy szót sem. Mit akartál mondani? Hogy? Ha másképp találkoztunk volna... Akkor együtt lennénk-e most? Egy pár lennénk-e? Nagyon szeretném.
Didem... Te olyan más vagy, olyan élénk és spontán, de én unalmas vagyok. Mindig egyedül voltam. Aztán te és a családod. Szóval szerintem nem sok értelme van. Sok sikert a vizsgáidhoz. Didem, ezzel ezzel a pénzzel még tartozom apádnak. Mi a fenét csináltál vele? Hiszen sír. Semmit. Na figyelj, most szereztem. Leforgathatjuk a srácokkal a klipet. De én már nem akarom, semmi értelme. Hé, add ki a gőzt. Eddig olyan kis mimóza voltál. Ez hiányzott belőled, a harag, az impulzus. Na gyere! Mondtam, hogy nem akarom. Belefizettem, úgyhogy most megcsináljuk. Gyere, te puhány, gyere már! Nyomás! Menj már, gyerünk! Gyere ide, kicsi. Nem akarok beszélni, csak a ruhámon dolgozni. Und das am Bosporus. Bei deinem Anblick mache ich mit jeder Lady Schluss. Sen benim hayatımsın, sensiz olmuyor. Állj! Legyen összhangban! Jöjjön a szívetekből! Szenvedéllyel, és mozogjatok is. Mozogjatok! Na jó, álljunk meg. Hiszen ti törökök vagytok, nem? Riszáljátok a csípőtöket, értitek? Ez az, így, riszáljátok, mint a hastáncolnátok. Na! Rázzátok! Még egyszer! Gyerünk! Gib mir einen Kuss, Canım, und das am Bosporus. Bei deinem Anblick mache ich mit jeder Lady Schluss. Mozogjatok! Ez az! Ez az! Csak így, tovább! Mi lesz utána? Megyünk turnézni és csajozni? Frankó lesz? Hé, hátrább az agarakkal! Örüljetek, hogy bevettünk titeket! Szólok, ha lett valami ebből. Oké, haver. Csá. Akkor... Szeva. Csá. Szevasz. Szeva. Jó van. Jó van. Kicsit ragaszkodnak. Na, ide figyelj. Itt van. Hinned kell benne. Csók, csók! Bosporus. I don't need nobody to tell
tell my troubles to. I don't need nobody. El se hiszem. Esélyt adok neked, és ellopod a barátnőmet. Nem loptam, csak megjátszottuk. Ben, Az, megőrültél? ha nem annál Hagyd rosszabb. abba! Nem is tudod, milyen klassz lány. Mit keresel itt egyáltalán? Török popslágert akartál? Menj innen! Itt van a sláger. Tűnés! Csak... Csak hallgassd meg! Na, Beethoven? Verekedtél? Várj, ez még a tiéd. Ezt a kukában találtam. Te ma van a vizsga. Hol van Didem? Nem tudom. Nem adhatja fel itt a cél előtt. Itt varjuk, ott ragasztjuk, meg lesz. Beethoven, menj! Nagyon gyorsan. Nem tudsz vezetni? De tudok, csak... De... Gyerünk, gyerünk! Camuk, camuk! Hé! Hé! Aj, mit csinálsz, Beethoven? Sikeresen vizsgázott. Akkor végeztünk is, ugye? Köszönöm, hogy eljöttek. Na és a mi kis török mákvirágunk mégsem jött. Talán jobb is így. Pillanat! Nem tudott eljönni, de a munkáját elküldte. Gyere, nyisd ki! Didem! Gyere ide! Anne! Na, mi a helyzet? Hogy sikerült? Megyünk fesztiválozni? Oh. Ezek abszolút ritkaságok. Mik? Ők ketten itt? Van nálam több is ezekből. 1000 euró kéne, és egy repjegy. Most azonnal.
Na figyelj, már így is rengeteg pénzt adtam. Honnan gondolod, hogy ezen felül is adok még? Mert odaadtam Johann Sebastian Bach egyik eddig ismeretlen diákjának a nemrég felfedezett fuga ciklusát. Éppen időben jövök. Kedves hölgyem, nem tudom odaadni a pénzt, mert a boldogságom múlik rajta. Teljesen megőrült. Tisztelt hölgy! Igen? Kész a ruha. Ez szép áru, de nincs pénzem. Nincs, sajnálom, nincs pénzem. Köszönöm. Hát nem Isztambul a legcsodálatosabb város. Haver, mit csinálsz itt? Jákob a nevem. Hol van Didem és a szülei? Köszönöm. Gyere! Gyere! Baba? Így, Günler. Gratulálok. A lánya levizsgázott, mint divattervező. Szép jövő áll előtte. Szeretném megkérni a kezét. Itt az 1000 euró, amivel tartozom. Baba! Ekrem! Értem. Tamam. Ne haragudj, citromlevél. Sajnálom. Sok boldogságot kívánok nektek. Itt állok a monoklimmal és a hegedűmmel a Boszporusznál, és csak azt tudom, hogy én vagyok a legmagányosabb ember.
Nagyon fura szerzet vagy. Mindenki a hugomnak udvarol. Miért éppen téged választana? Na, mit gondolsz? Én nem sokat értek hozzá, de tudom, hogy te vagy a legszebb, és én a legboldogabb ezen a világon. Ennyi volt. Már nem kell lakást cserélnünk. Van közös. Jákob, maradj csendben, megy a rádió. Üdvözöljük kedves hallgatóinkat! Jöjjön a nyár slágere! Murat, Erdal és az új rombolók! Csók-csók, Boszporusz! Gib mir einen Kuss, canım, und das am Bosporus. Bei deinem Anblick mache ich mit jeder Lady Schluss. Sen benim hayatımsın, sensiz olmuyor. Yanımda değilsen gözlerim doluyor. Denn du bist so wunderschön, du bist mein Engel. Wenn es sein muss, werde ich durch dich noch...